Köszöntöm a kultuszoba nézőit! Vas Albert élete elevenedett meg abban a színházi előadásban, melyet Bonyhádon mutattak be, és aminek nem titkolt célja, hogy tisztázza azokat a félreértéseket, melyek az író életével kapcsolatban jelen vannak. Tanulj meg örvendeni, annak, hogy élsz, s mert élsz, gazdagodj. Gróf Szentegyedi és Cegei Vas Albert, erdélyi magyar író és költő. A magyar irodalom egyik legellentmondásosabb alakja, a hivatalos irodalom történet, mintha a tudomás se venne róla. Miközben mások a legnagyobbak között emlegetik. Masszív, politikai felhangoktól sem mentes kultusz alakult ki körülötte, mind Erdélyben, mind Magyarországon. Egyik leghíresebb könyve a Kard és Kassa, amelyben több generáción keresztül tekinti át a magyar történelmet, 1050-től egészen a jelenkorig, a saját, ősi nemzetségének történetén keresztül. Majd látszódni fog ebben a műsorban is, hogy megpróbáltuk ezt a félreértést, mert úgy gondolom, hogy ez egy borzasztó nagy félreértés, hogy őt leantiszemitázták, mert nem volt az, én úgy gondolom. Ez a történelemnek egy nagyon sajnálatos félreértése, ami őt ez... Tehát, hogy megbélyegezte a kommunista rendszer annak idején, de úgy gondolom, hogy egy végtelen tisztességes és egy végtelen igazi magyar volt. És végtelen tiszteletre méltó. Igyekeztünk olyan műveket összeszedni, ami, mert azért Vas Albert egy nehezen olvasható, azért többször neki kell futni, érdemes újraolvasni a könyveit, illetve a verseit, de most igyekeztünk olyan anyagokat összeszedni, ami közérthetőbb, és szívhez szólóbb. Engem sújtasz, Uram, amikor őt vered, mert népem, fajtám, vérem. Az, hogy Vas Albert művészete iskolai tananyag lett, sokat segíthet abban, hogy a róla kialakított kép megváltozzon, és a jövő generációi a helyén tudják kezelni őt, mondja Bor Viktor. Én úgy gondolom, hogy mindenféleképpen ez egy nagyon jó irány, abból a szempontból, hogy kifejezetten Vas Albert bekerült, mert egyrészt Erdély nagyon kicsit muszáj, hogy a fiatalokat is közelebb hozza, hogy igenis ott volt a, hogy szabad ezt megfogalmazni, nem is tudom a mai nyelven, hogy a hazánk egy része, talán ez a pontos kifejezés. Talán akkor majd megértenek egy idő után Trianonból is valamit, meg talán egy kicsit a szívükben a magyarság tudat azért nem csak pislákolni fog, hanem fel is ébred, mert ez nagyon fontos, úgy gondolom. Én azt gondolom, hogy az az ember, aki kénytelen emigrálni egy rendszer elől, és én nem hiszek egyébként az öngyilkosságában, nem hiszem, mert hát elég gyanús körülmények között halt meg, ugye. Én azt gondolom, hogy az az ember, aki ilyen hittel és ilyen erővel, még az emigrációban is a magyarságát vállalja. Én úgy gondolom, hogy neki ez volt az élete. Tehát az, hogy magyar és erdélyi. Ezt közvetíti a verseivel, ezt közvetíti az írásaival, ezt közvetíti az egész lényével. Az életét hoztuk el. Nyilván mindent nem lehet beletenni egy órába. Meg egy kicsit ezt az életérzést, hogy mi volt Vas Albert. Én azt gondolom, ez a legfontosabb, mert maradéktalan az életét nem lehet egyetlen egy műsorban sem elmondani nyilvánvalóan, ezt el kell olvasni. A színháznak nem is dolga az, hogy most részletesen mindent elmondjon kapásból. Törekedni kell, de nem vagyunk képesek rá, nem lehet. Viszont azt, hogy kedvet csináljunk hozzá, azt úgy gondolom, hogy ez a műsor erre rendkívül alkalmas. Meg egy kicsit a szívünket kinyissuk. El kell mennem oda, ahol a világ mennyi esztendők volt a gyűlés, ezek már is szólnak, akik tartanak a békéről, az igazságról és az emberi jogokról. És ha nem eresztenek be az ajtókon, be kell mennem az ablakon. De oda kell állni elébük, és meg kell mondanom nekik, hogy hagyják abba a szónokat. Mert nem tisztességes dolog szabadságról beszélni, és a mások szabadságát odaajándékozni az ördögnek. Igazságról és emberi jogokról beszélni, és odaajándékozni egy országot a halálnak. Meg fogom kérdezni tőlük. Mit vétettem ellenet a urak? És mit vétett az én népem ott a hegyek között? Majd előveszik a pénztárcáikat,
mint ahogy azt a gazdagok szokták, nem tudnak megfelelni a szegények kérdéseire. De én azt mondom nekik, nem urak, ne aladosnát adjatok. Adjátok vissza a hegyeimet! Kismányok ad otthont minden esztendőben a bukovinai székelyek néprajzi táborának. Az egy hét alatt felelevenednek azok a mindennapi tevékenységek, melyek honosak a népcsoport kultúrájában. A táborba elsősorban családokat várnak, mert a cél, hogy a gyerekek szüleik munkáján és tevékenységén keresztül lássanak mintákat. Zene szó és munkazaj hallatszik a kismányoki székely porta udvaráról. A népcsoport képviselői ismét megrendezték a néprajzi tábort, mely a vírusjárvány miatt elmaradt. Egyéb rendezvények miatt ezúttal kibővült, így gyerekek és felnőttek egyaránt tüsténkedhetnek a házban és a ház körül. A célok nem változtak idén sem, át kell örökíteni azokat a tevékenységformákat, melyek magukban hordozzák a székelység kultúráját. Mindezt, ha csak lehet, családi körben, mert a minta mindennél erősebb tanítás. Vaj egy órát, vaj egy felet, adjak egy búslevelet. Megírtam a búslevelet, babám szívem majd megrepet. A tavalyi évhez képest annyiban változott, hogy kibővítettük. Ugye szerettünk volna 3 tábort az idén szervezni, illetve különböző helyeken. Többek között itt lett volna a felnőttek néprajzi tábora, ugye akkor az Aldunán rendeztük volna, vagy Székelykevén ugye a hagyományos néprajzi táborunkat, és akkor ugye itt a vírus miatt önképpen összevontuk. Úgyhogy az idén 31. alkalommal mégis egy ilyen összevont tábort sikerült összehozni. Ugye ez azt jelenti, hogy egy művésztábort is szeretünk volna, ugye Mézsi Szabó István tiszteletére, illetve emlékére, és így tulajdonképpen ezzel bővült ki az egész tábori életünk, hogy ugye nem csak a faragás, ugye, ami kimondottan, tehát igyekszünk mindenhol ugye a bukovinai dolgokat belevinni, tehát tulajdonképpen akár az agyagozás, hiszen ugye itt akkor meg kell említenem Lőrinc Gergely bácsit, ugye, aki fest, ugye többek között ugye most az agyaggal, tehát a kis plasztikákat tanítja a fiatalok részére, valamint Sebessén Gáspár. Ugye itt elosztottuk a feladatokat, ő aki a kimondottan ugye a festés és a rajzzal, a szénrajzzal, a paszterral, megint csak a lőrinc. Tehát így szétosztottuk a feladatokat, kis csoportokat hoztunk létre, és így akkor tulajdonképpen fafaragás van, ahogy mondtam, tehát a művész tábor, ahogy említettem, valamint ugye hát az ének, ami része ugye a kultúránknak, Fábián Évi vezetésével, népdalénekes, valamint ugye Szövés Lőrinc Etel, aki illetve van kisegítője neki is, és akkor így tulajdonképpen bent a szövőműhelyben, hiszen minden együtt itt megtalálható a Székely Portán. A fafaragást is kibővítettük, hiszen ugye a Bonyhádi Székely Parkot szeretnénk újra visszaállítani, augusztus 20-án lesz az avatója. Ugye itt most újra kellett sok mindent faragni, hiszen régen készült már, hogy festeni, újra fessük, csiszoltuk, tehát teljesen újra ki lesz alakítva, és akkor még megkértek ugye Kakasról, hogy egy székely, ugye fürgentyűs kocsit hozzunk rendbe, úgyhogy ezt is elvállaltuk, ami megint csak ugye majd augusztus 20-án Kakasdon lesz kiállítva. Menjünk sorjában. Még a férfiak az udvaron készítik a fafaragványokat, a hölgyek és szőni tanuló gyerekek a házban tanulják a dalokat és a szövőszék használatát. Fábián Éva népdalénekes segítségével elevenednek meg a régi dallamok. Ami újdonság ebbe a táborba, hogy van nekünk még egy Hajdú Józsefné, Benkő Margit nénink, kétjen, aki gyönyörű szép stílusban, tehát ő még szép hangon és nagyon szép stílusban is tud énekelni. Tehát ő egy nagyon jó, hát úgy csúnyán úgy mondjuk, hogy adatközlő. Tehát ő tényleg első kézből meg a szülei szájából szippantotta a dalokat.
Ugye híresen sok keserves tudunk a keserves sorsunk miatt, gondolom, de ő ezekből is a legszebbeket őrzi. Fábián Éva nagymamájának írkás füzetébe kordokumentumként megvan a bejegyzés, mely 1916-ból való, mikor az orosz csapatok megszállták Bukovinát. 1916. június 20-ikán, délután 2 órakor jött be az orosz András falvára és más, hová, és erőst futtak szegény magyar katonák, erőst kellett szaladjanak, és mégis lehet, még egy sem tudott kimenekülni az Kárpátokra. Ki meghalt, és az mást elfogták, nem volt merre tekeredjenek, mert erős sok volt az kucsmás és az lapos fejű. Egy szegény honvéd gyalogezred szakaszvezető, lehet az is, Isten tudja, mi van vele, de bajjal menekült, Isten velük, sajnálom. Ilyen a megszállás egy szemtanú szemével. De térjünk vissza a mába, hiszen rövidesen Bonyhádon ismét állni fog a székelykapu, jelezve a népcsoport jelenlétét és súlyát a térségben. A munkálatokat Szemcsuk István fafaragó irányítja, aki egyben a fiatalokkal is foglalkozik, tanítva nekik a késhasználatot és a minták kialakítását. Bonyhádi székelyparknak a újra rakását, tervezését, ide a kapu, meg a különböző más kopjafák, azokat felújítani és összerakni, megcsinálni. De ezen belül sok fiatal, 5-6 fiatal van, akik igen érdeklődnek a faragás után. Itt látni lehetett ilyen kisebb kopjafaszerűségeket. Kés használat, ez volt az első, mert ugye kezet elvághatják, valamint egy pár olyan dolgot, amit ők szeretnének, hát úgy azért később faragni. Később évben remélem, hogy megszeretik ezt, és majd csinálnak olyan dolgokat, amit itt láttak, és majd folytatják. Valamint ott volt kopjafa, amit elkezdtünk, ott is látják azokat a mintákat, amit a kopjafákra csinálnak, és arra próbálják átmásolni mindezeket. Valamint kis dologra szeretné a székelykör vezetője, az ottani székelykör vezetője, a Robi, hogy oda csinálni egy Csaba királyfit. Na most ő elhozta, ugye Erdélyben sok helyen van ilyen Csaba királyfi, hozott egy pár fényképet, és azt szerint szeretnénk megcsinálni, reméljük, hogy meg lesz, és az fel lesz állítva, ugyancsak, ha jól tudom, 20-án, augusztus 20-án. Remélem, sikerül. Én mindig is ezt szorgalmaztam, hogy bármit megtehetünk, de ha a családban nincs egyfajta értéke ennek, akkor ugye itt csak egy jó buli. Tehát mindenképpen úgy gondolom, hogy egy egész évet, vagy egész életet tulajdonképpen ki kell töltsön ez a fajta kú, és egy fajta megszállottság is kell hozzá, végül is, ami úgy gondolom, hogy itt tudjuk beoltani. Tehát főleg én mindig mondom, hogy de nem én találtam ki, ugye, hogy 9 éves korig, amilyen ingerek érik a gyerekeket, az igenis ki fog hajtani. Hát itt hála jó Istennek azért van bőven lehetőségük, hiszen a délelőtti programok, az mindig ugye amikor meghirdettük a tábort, akkor mindenképpen kértük, hogy jelezzék meg, hogy ezekből a programokból mire szeretne jelentkezni, és már ugye akkor így be tudtuk osztani, hogy arányában ugye ne legyen, hogy egyik helyen sok van, másik helyen meg kevesen. Többet is megjelöltek, volt aki, és így a lehetőség, tehát mindenképpen délelőtti program az egy kötött, tehát aki letette a lantját egy helyre, azt végzi. És akkor délután meg ugye, tehát a délelőtt a tanítás, délután meg a gyakorlás, ennek a gyakorlása, de ott van lehetőség esetleg egyikről másikra átmenni és kicsit ismerkedni, és így tulajdonképpen aki fogékony, de nem kezdjük újra ugye az alapoktól, hanem akkor belekóstolhat, és amennyi tud, elraktároz abból is. Hogy ne legyen ilyen olyan hárva, bémenjen a kocsomába. Fecském, fecském, édes fecském, vedd szárnyadra levelecském. Vidd el, gyuhaj messze tájra, tedd a babám ablakára.
Siógárd lakosságának összefogásával jött létre a Hagyományok Háza. A kiállító térben a ruhaviseletek és szőttesek mellett helyet kapott egy szakrális kiállítás is, melynek anyagát a lakók adták és adják össze a mai napig. Egy kis település hagyományainak továbbadásához kellenek olyan emberek, akik szívükön viselik a település történetének, viseleti, gasztronómiai kultúrájának, vagy épp szokásrendszerének tovább örökítését, bemutatását. Ez történt Siógárdon is, amikor a lehetőséggel élve létrehozták a Hagyományok Házát. Szóval kultúrát a fejembe tudjuk mutatni a következő generációnak hagyományainkat, a nevét is innen kapta. Egy házfelújítás és egy pályázat révén sikerült az, hogy egy kultúrát helyet kialakítani, de sose elég, hiszen kellenek ehhez emberek, szervezők, akik ezt élettel töltik meg, és akkor lesz igazán kerek a történet. Nagyon sokan vannak még a faluba, akiknek vannak ilyen régi képei, ruhái, és voltak, akik igen szívesen adták oda. Vagyunk néhányan, akik szeretjük, hogy ezeket a dolgokat megörökítsük, és bemutassuk az utókornak is. Ezek közül, a ruhák közül is nagyon sok kölcsönbe van itt. De van azért olyan is, ami már örökség, megörököltük, és így be tudjuk mutatni. Ezt a szobát úgy hívjuk, hogy a viseletes szoba. Itt mutatjuk be a siógárdi viseleteket. Mindig azon arra törekszünk, hogy egy olyan jelenetet alakítsunk ki, amiben több korosztálynak a ruhája bemutatható. Hát ebben az esetben mondhatom azt, hogy a bölcsőtől a koporsóig. Hát jó, nem teljesen koporsó, de egy idős néni viselete az tulajdonképpen megegyezik azzal. Tehát itt egy családi jelenet van most, nevezetesen a keresztelőre készülődnek. Látszik, hogy a komaasszony megérkezik, hozza a fején a komakosarat, amiben nagyon-nagyon finom ételek vannak, amiben ellátja a komaasszonyát, aki még most ugye gyengélkedik a szülés után, de hát ebből a sok mindenből az egész család jól lakik. Ez a ruha egy idős asszonynak a viselete, templomba jártak ebben a ruhában. A ruhája apróra rödült, itt látható, selyemszoknya. Bársonylöbt hord, és selyemkötényt. Ez a fejkötés jellemző Siógárdon, ez egy apró virágmintás kis fejrevaló, úgy hívják, konyszerűen van bekötve, található alatta egy úgynevezett konty, amit a hajukra tettek rá, tehát be volt vonva a hajuk konyba, de az még, arra még jött egy ilyen kemény papírból vagy képeslapból elkészített konty, és így nagyon szépen megmaradt az a forma, úgyhogy a legközelebb úgy csinálták, hogy csak a fejükbe kellett húzni, nem kellett mindig szétszedni ezt. Az ünnepköröknek vagy nagyszabású eseményeknek megfelelően változik a szoba berendezése, ez már a 10. változat, és tervben van a következő életkép is. Volt a lányok tánca, a karikázó, itt csak a fiatalok ruhája volt. Az első volt a siógárdi hétköznapok, különféle munkafolyamatokat mutattunk itt be, például dagasztottak. Akkor hát a piacos asszony nem hiányozhatott a siógárdi hétköznapokból, hiszen a szekszárdi piac nem létezett anélkül, hogy siógárdi asszony ne lett volna ott. Hát ez most már ugye kihaltak, vagy kiöregedtek, és nem bírják ezt. Hát különféle jeleneteket próbálunk mindig, valami újat. A siógárdi szőttes a mindennapok használati tárgya, ebből külön szobát rendeztek be. Nagyon sok szép minta van. Ebben a helységben láthatjuk a kender termeléstől egészen a feldolgozásig levő dolgokat. Ebben a szobában, ami van, ez Balog Mihály hagyatéka volt. Ő hagyta a siógárdiakra. Ő egy nagyon lelkes siógárdi volt, nagyon sokat fotózott, minden jelesebb ünnepen részt vett, és megörökítette a hagyományokat. Le is van írva a kender feldolgozás története, akit szintén egy siógárdi krónikás, Fejős János bácsi csinált, aki nem mellesleg édesapám volt. Ő nagyon sokat foglalkozott siógárd történetével. És akkor láthatók a különféle szőttesek, az ünnepi szőttesek, a hétköznapló szőttesek, a konyharuhák, és nem utolsó sorban a ruhák.
mert a parasztember ezt a ruhát hordta, amikor dolgozni járt. A vászonpéntő, a vászonin, a vászongatja a kisfiún, akinek a kezében van egy ilyen kis ostorszerű bot, mert annak idején a 6-7 éves kisgyereket bizony befogták valami munkára. Nevezetesen ő libapásztor volt, éppen mert ezt a feladatot el tudta látni. A hagyományos használati és viseleti tárgyak bemutatása mellett a ház egy részében szakrális emlékeket őriznek. A sióagárdiak a gyűjtés hírére szívesen ajándékozták a háznak ezeket a képeket és kegytárgyakat. 125 éves lett a falu egyetlen katolikus temploma, és elindult egy gondolat, hogy valamit kellene ennek az évfordulónak kapcsán szervezni. És ebben nagyon benne voltak sióagárdiak. Nem kellett sokat szervezni. Ugye ez volt nyáron, december 3-án volt a kiállítás nyitója, és 1241 imakönyvi szentképet kaptam rövid idő alatt. Nem azt kérdezték, hogy mennyit kérek, vagy mit kérek, hanem még ezen kívül mire gondolnék, mikor a kiállítás ötletét elmeséltem. Itt van például ez a aranykorona könyv, amiben részletesen van írva egy család története, mikor született a családfő, feleség, gyerekek, mikor volt beteg, vagy kórházba, vagy gyermek, mikor volt az eljegyzés, milyen fontos események történtek. Egyik ilyen könyvben részletesen le van írva az 56-os jeges árvíz. Hát borzongató volt számomra az élmény, amikor ezeket úgy összegyűjtöttem és megláttam. Az állandó kiállítás itt látható. Ennek egy része az imakönyvi szentkép kiállítás, ami 40 tabló, abból egy röpke kis kiállítás a művelődési házban is van. Ugyanis egy betekintés az imakönyvi szentképekről, meg egy kis kesztcsinálás talán, aki oda belép, meg a maga az imakönyvi szentkép létrejöttének története is röviden le van írva. És azóta is kapunk új anyagot. A Szélkiáltó Pécsi Zenekar 1974 óta létezik. Neve József Attila Szélkiáltó Madár című verséből ered. A magyar és a világirodalom kortárs verseit éneklik saját zenéjük mellé, mely népzenei és klasszikus hatású. Kiemelt ügyüknek tartják a Pécset élt és élő költők műveinek bemutatását a közönségnek. A zenekar a Babits Mihály Kulturális Központ vendégeként szórakoztatta a szekszárdi közönséget a Kultúrpercek sorozat részeként. Minden s mindenki szeret engem, ember lettem a szerelemben. Flóra, flóra, mosolyog róla, hogy engem ő váltott valóra. A világ sokat változott, mi meg szinte semmit, mondta Lakner Tamás, a Szélkiáltó vezetője. Amit 1974-ben kitaláltuk, azon az úton haladunk tovább ma is. Kialakítottunk egy sajátos hangot, és ezt akarjuk ma is hallatni. Hát az a korosztály jár a koncertjeink, aki a Szélkiáltón nőtt föl. Tehát az idősebb korosztály. Tehát a fiatalokat, a gyerekeket igen, tehát nagyon sokat érdeklünk gyerekeknek. Tehát a gyerekeket igen, de mondjuk a 20-as, 30-as éves korosztályt azt kevésbé lehet megszólítani ezzel a dologgal. Aztán utána megint jön egy olyan korosztály, amikor már aztán értékelni tudják azt, amit hallanak.
Az irodalom megszerettetéséhez ezen a megoldáson, mármint az énekelt verseken keresztül is vezethet az út, hiszen ez az ősi hagyománya a versírásnak. A költők évszázadokon keresztül dallamokra írtak verseket. Később is nagyon sok dallamotívumot, ritmusmotívumot használtak fel a verseikben, tehát a kettő ez olyan szorosan van együtt, hogy tulajdonképpen nem, abszolút nem idegen a kettő egymástól. A kortárs is persze természetesen, és nem csak magyar költőket énekelünk, mondjuk jobbára tényleg csak tényleg magyar költőket énekelünk, de hát azért kitekintünk a világirodalomba is. Szerencsére Pécs irodalmi élete az mindig nagyon rangos volt, ha csak Vörös Sándort és Csorba Győzőt említem, vagy mondjuk Janusz Pannonius éppen, de például Bertók Lászlóval nagyon jó barátságban vagyunk, ugye ő Kossuth Díjas költő, még köztünk van, hál' Isten, és nagyon, nagyon sok verset ad nekünk, hogy ha van kedvünk, énekeljük el ezeket a verseket, sőt a 80. születésnapjával pár évvel ezelőtt egy külön lemezt is készítettünk az ő tiszteletére. Azt a közönség megveszi. Tehát ez lehet egy jazzes alap, lehet egy folklór alap is. Attól függ, az ember eltalálja el a verset. Tehát a dallamaival, a zenéjével, a feldolgozással nem nincs megerőltetve, nincs egy kicsit esetleg kifacsarva. Mindig azt gondolom, hogy ami nagyon lényeges, hogy mindenképpen a tisztelettel kell a költészet felé fordulni, tehát alázattal. És mi azt gondolom, hogy a munkásságunk, amely most ebben az évben 46. évet gyúrja, tehát több ezer vers megzenésítése után tudom azt mondani, hogy hát igen. Hát azt gondolom, hogy ennek a műfajnak, tehát mi most már nyugodtan utó nagy öregjei vagyunk, hogy így fogalmazzak. A mi zenénk nem generációs zene, mondja Lakner. Kell egyfajta intelligencia a háttérehez a dologhoz, már hogy a befogadásához, mert nem olyan könnyű mindezt. El kell gondolkodni a versek üzenetén, hol vannak a hangsúlyok, és miért pont ott. Mit tartottunk fontosnak aláhúzni a zenével, vagy kiemelni, hogy nem csak a hangulatot, hanem a hangszereléssel, meg a harmonizálásokkal is, hogy körülbelül ebben a versben most éppen azok a mondatok, amik nagyon lényegesek és fontosak. Tehát én azt gondolom, hogy ez ennek így kell történnie. És hogy ki a zenekar és Lakner Tamás kedvenc költője? Szerintem könnyű rá a válasz. József Attila és Vörös Sándor. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!